Üdvözöllek a németországi ünnepek és szabadnapok varázslatos világában. Itt vagyunk, hogy felfedezzük 2023 és 24 különleges napjait, ahol a hosszú hétvégék és az ünnepek együtt alkotják az év színes mozaikját. Készülj fel egy izgalmas utazásra, ahol a nevetés, kikapcsolódás és az ünnepi varázslat találkozik a német hagyományokkal. Csatlakozz hozzánk, hogy együtt ünnepeljük az évet, és töltsünk el minél több felejthetetlen pillanatot ebben a vidám és ünnepi időszakban. Kezdjük is akkor a karácconnyal. 2023-ban 25-ére és 26-ára esik, ez egy hétfő és egy keddi nap. Az év utolsó hónapjában a karácsonyi ünnep is két egymást követő napra esik, pontosan hétfőre és keddre. Ez az időszak tökéletes alkalom arra, hogy szeretteinkkel ünnepeljünk, és együtt élvezzük az ünnepi készülődést. Új év Németországban. 2024-ben hétfőre esik. Az év első napján minden tartományban pihenés vár ránk. Egy remek alkalom arra, hogy családdal, vagy akár házi kedvencünkkel elbúcsúztassuk az előző évet. 3 királyok ünnepe. Az 2024-ben január 6-ára esik, ez egy szombati nap lesz. Baden-Württembergben, Bayerben és Sachsen-Anhaltban szünet lesz. Nemzetközi nőnap. Március 8, péntek. Berlin és Mecklenburg Előpomeránia tartományokban a nők napja alkalmából szabadnapon lehet pihenni, vagy éppen megajándékozni a fontos nőket az életedben. Nagy péntek, március 29, péntek. Ezen a napon az egész országban pihenhetünk, kiváló lehetőség a tavaszi kertberendezésre, vagy egy húsvéti tojásfestésre. Húsvét, március 31 vasárnap és április 1-e hétfő. Hosszú hétvége, így bőven lesz idő a tojások keresésére és egy finom húsvéti vacsorára. A munka ünnepe. Május 1 az egész országban pihenéssel telik. Ideális alkalom egy hosszú hétvége eltöltésére a családdal vagy barátokkal, ha kiveszünk még 2 szabadnapot a hét elején vagy végén. Mennybe menetel napja, május 9-én csütörtökre esik, így itt is lehetőségünk van egy hosszú hétvégére. Pünkösd, május 19 vasárnap, illetve május 20 hétfő. Az ország minden részén szabad, ideális lehetőség egy rövid kiuccanásra vagy pihenésre. Az Úr napja. Május 30, csütörtök. Baden-Württemberg, Bayern, Hessen, Nordrhein-Westfalen, Rheinland-Pfalz és Saarlandban pihenés lesz. Érdemes lehet egy kis kulturális programnak ellátogatni. Az Augsburgi béke ünnepe. Ez augusztus 8, csütörtökre esik. Bajorországban ünnepeljük ezt a jeles napot, tehát ha erre jársz, ne hagyd ki. Nagy boldogasszony napja, augusztus 15, csütörtök. Bajorországban és Saarlandban szabadnap lesz. Egy kis kikapcsolódás a nyár közepén. Gyermeknap, szeptember 20, péntek. Türingia tartományban pihenésre alkalmas nap, érdemes lehet egy vidám családi programra vagy kirándulásra tervezni. A német egység napja, október 3, csütörtök. Az év közepén egy hosszú hétvége lehetőségét kínálja Németország történelmi látnivalóinak felfedezésére. Reformáció ünnepe, október 31, csütörtök. Brandenburgban, Brémában, Hamburgban, Mecklenburg-Előpomerániában, Niedersachsenben, Sachsenben, Sachsen-Anhaltban, Schleswig-Holsteinban és Türingiában szabadnap lesz. Érdemes lehet részt venni az ünnepségeken, vagy egy kis kirándulást tenni. Minden szentek, november 1, péntek. Baden-Württemberg, Bayern, Nordrhein-Westfalen, Rheinland-Pfalz és Saarlandban ünnepeljük. Egy kis időt szentelhetünk az emlékezésnek. Vezeklés napja, november 20, szerda. Sachsen tartományban ezen a napon lehetőség nyílik a lelki feltöltődésre és pihenésre. Karácsony, december 25, szerda és 26, csütörtök. Az év utolsó ünnepe a karácsony, ebben az időszakban minden tartományban pihenés vár ránk, így bőséges időnk lesz a szeretteinkkel való együttlétre és az ünnepi készülődésre.